IATF 16949 a követelményeken innen és túl. 4-es fejezet alapvetően a szervezet környezetéről, külső-belső tényezőkről, illetve az érdekelt felekről és azok igényeiről szól, illetve ide tartozik még az irányítási rendszer alkalmazási területe, plusz még egy-két már termékekhez jobban kötődő követelmény, mint például a termékbiztonság. Ugye az elejéről a szervezet környezetéről, illetve az érdekelt felekről és azok igényeiről alapvetően a legtöbb cégnél van valamilyen lista, ott megpróbálják felsorolni a külső-belső tényezőket, hol jobban, hol kevésbé jobban, ugye vannak különböző minták, amiket lehet használni. Alapvetően amit érdemes erről megjegyezni, hogy egy nagyon jó SWOT-elemzést lehet készíteni, hogyha értékeli a szervezet a külső-belső tényezőket, ami belső tényező és pozitív, azok lesznek az erősségek, ami belső tényező és negatív, azok lesznek a gyengeségek, a külső tényezőket tekintve pedig, ami pozitív, azok lesznek a lehetőségek, ami negatív, azok pedig a veszélyek, és így ki is jön gyakorlatilag a SWOT-nak a 4 betűje. Érdemes ezt megcsinálni, érdekes dolgokat lehet találni. A másik ide tartozó rész, ugye az érdekelt felek és azok igényei, ez pedig abból a szempontból érdekes, hogyha ezt jól meghatározza a szervezet, akkor közvetlen információkat lehet azzal kapcsolatban találni, szerezni, hogy tulajdonképpen milyen folyamatokra is van szüksége az irányítási rendszerben a szervezetnek. Tehát nem azért vannak bizonyos folyamatok, mert az előző cégemben is voltak ilyenek, hanem azért, mert a különböző érdekelt feleknek az igényeinek a kielégítésére szolgálnak ezek a folyamatok, legyen ez érdekelt fél a vevő, vagy legyen akár a tulajdonos, vagy a munkatársak. Tehát ebből a szempontból érdemes vizsgálni ezeket a fejezeteket, ez a 4-es fejezet 1-es, 2-es pontjai. Olyan nagyon nagy eltéréseket, illetve nagyon nagy problémákat ezzel kapcsolatban már ritkán szoktunk találni az auditokon. Nem mondanám, hogy ez az eltérések meleg ágya. Ha valami nagyon hiányzik, nincs egyáltalán ilyen értékelés, akkor lehet azért eltérést kapni ezzel szemben is.